Sziasztok, én Pudinka vagyok, és itt van velem Killer Luka. Sziasztok. És itt vagyunk egy Mester MC Skype PvP 3-as videóval. Jaj. Na nézzük, szedjük fel a cuccokat. Már vagy 5-ére veszek újra, de tök mindegy, vagy másodjára, vagy hányadjára, nem tudom, mindegy. No, szóval én nem rég értem haza, állatkertből, meg miért nem. Uraja. És akkor most hol kempeljünk, mert itt vannak dunkelék, nem, itt valami nitró gyerek van. Hát ezt írjuk ki. Hát kinyírom nitró, gyere nitró, mi van, hova? Ja, én be showkéztem még szóval. Jaj, csak lelőtt, izé. Hát menjél már innen! Hát ilyen nyomorékot csak itt ledobál, itt méreggel. Menjél már Libux! De nehogy mögé már ilyenben, mert akkor az lesz a baj, hogy lelőtlek a fullapos híjjal. A szuper madafaka kakikával. Jó van. Visszavettem az OP-t, amit előttem. Ó, én már meg milyen szart. Ez izé... Szia! Ő itt Bálint, ők is azt hiszem videóznak. Vagy live-olnak, vagy nem live-olnak. Vagy live-olnak, vagy videóznak, nem tudjuk. Vagy semmit nem csinálnak. Csak átmentünk egy másik csoportba. Ja, most átmentünk teljesen egy másik. Mert nagyon zúgott a haverra. Nem tudják a TS, vagy jelszavát, mert most csináltam. És ugyanaz, mint az enyémnek. 2 órán keresztül át itt kell lennünk, hogy megmaradjon. Nem mert muszáj. ez ilyen ideiglenes szoba. És hát 21 óra 23. Jön ki Zsanett. Vagy Zolika. Hey, itt van Alma, vérzek. Mi az almasama? Jaj, ez almasama. Ingyen hirdetem, a 2 feliratkozónkkal, a haverommal. Ledobállak és Potionnal! ugye ezt a csatornát itt Mester Szabival csináljuk, szóval Killer Luka csak itt sokszor benne van, mert vele sokat játszok. Mert én Menci vagyok. Igen, ő menő. Ő nem zúg. Mester Szabi se, de Dunkel az nagyon zúg. Az a baj. Az a baj, hogy nem jön senki ide. Miért elíz Himikardonál? Na mindegy. Mert adtam. Hát adjál más. Ja igen, azért. Mert Dunkel lelökött. És elvesztettem egy csomó évét. Mert ő szeret lelökni. De már lehívhatom a kis sárkány, szóval így poén. Szóval visszasárkány. Szóval 1300 másodpercet távol voltam a Mester MC-től, az kemény. Pedig csak pár perc volt. 1300 másodpercet? Hát igen, mert annyi másodpercig telt még, hogy lehívok egy kis kakast. Jó lenne, hogy ilyen az a Zsanett, aki ott van a spónon. Ez nem kell, ezt így gyorsan megesszük, ezt itt lehozzuk, ezt így ide rakjuk. Lőttem a gyerkőcöt. Itt van Alma, nesze! Mögötted vagy alattad laggol egy gyerek. És ja. Mi történt a nyilvesszőmmel, miközben kilőttem? Majd megnézem, hogy veszi a Jó, veszi. Az a kemény, hogy nekem most így videófelvétel közben is van stabil 50 FPS-em, de hallod, 50 és úgy 51, szóval így stabilan. Az jó. Stabilan. A jobbik gépemmel vettem volna ezt a videót, akkor lenne 20 FPS. És basszed, meg kinyírtam egy lövéssel a gyereket. Azt, hogy nem bírtam megsebezni. Lőd le. Lelőném, hogyha nem ninjázna. $6000 kaptam érte, hagyma. Amíg itt van. Jó, mész. De én miért nem bírok senkit nyílni, mert nincs nyílvesszőm. Hát találja. Én meg végtelenes az ilyen bajon. Menjünk a dzsungléba, jó? Éve ott lehet hagymázni? Ott nyílvesszőt lehet venni. Igaz, nyílvessző az drága. És amúgy, ha erre a videóra összejön 5 like. 5 like, igen. 5 like, ha összejön erre a videóra, like. akkor megmutatom, hogy következő rész. Akkor megmutatom, hogy ezen a szerveren hogy lehet ilyen sok OP-t farmolni. Akkor viszont nem 5 like. Ja nem, akkor kisorsolok egy OP-t. Nem. 5 like, nem. Az a lényeg. Felmentek az én csatornámra, és annyira iratkoztak fel, amennyien csak tudtak. Hogy tudod, meg lesz a 100 iratkozó, elmondom. Aztán megmutatjuk, hogy kell bugoltatni. Persze, de most elmondom, hogy bugoltatni kell, így már tudják. Nem tudják hol? Hát nem tudják hol, hát ezt a videóban ki fogják bőteni. Ha kiderül. Jó. Ha nagyon okosak vagytok. Akkor egyszerűen amúgy csak bugoltatni kell pénzt, azt annyi. Tudod? Miért a chatre per bug? Ja igen, per bug pénz. Per bug pénz. Igen, úgy kell, per bug pénz. De most nem akarom megmutatni, mert csalás. Így látjátok így, per bug pénz.
Igen, per... És nem bog, hanem bugger. Nem bog, hanem bug. De 5G-vel, 5-tel. Bug, vagyis bug. Igen, bug. Mennyit sebez az így? Lelelő ki, mert 2 centi vagyok a lelökéstől. Hát full up the heat, szóval... Mert egy menőzöl a sok izéddel. Honnan szereztél mentőrudat? Hát... Amikor én így írogattam a csetet, így spameltem a csetet, hogy floodoltam a csetet, hogy mentőrudat veszek OP-ért. De nem sikerült. Mert én menő vagyok és én ZK vagyok, mert régen MH voltam, de már nem is kell MH rang, mert már mindenkinek nem kell MH de rang. De amúgy az a jó az MH-ban, hogy olcsóbban veheti meg a kiteket. Jön egy gyerek, vasszett egy gyerek. Várjál, most kiírtam, hogy 5000. Itt a gyerek. 5000 dollár. Leesett. Például, kaptam 5800 dollárt. Én be vagyok most OP. Gondolj bele, hogyha live-onnál, mennyi FPS-ed lenne? Akkor lenne 30. Ó. Nekem 120 van mindig. Mert neked nem bír lejjebb menni az 500 megás neted, de nekem csak 15 megás van, mert ez a legmagasabb, amit lehet venni ezen a... Kartalon. És 2 évre előfizettünk, mire letelik a 2 év, sőt már másfél év, addigra már elveszik az internetet. Addigra már eljöttünk. Nem, addigra már elveszik a internetet, mert hogy ezek úgy csinálják, ez a internetszolgáltató, szépen fogja, és így elveszi az internetet. Szóval így időnként így leveszik, és a 5 megás netünkből így 2 év után már nem maradt csak 0 mega, és csak úgy lehetett üzelni, csak úgy lehetett internetezni, hogyha odaültél a internetkábelhez és belütted a gépedbe. Úgy volt csak net, sehogy máshogy. Ja, közben így mesélpudington egy. Hát igen, ilyen szar internet szolgáltatókról. Ó, az meg fog halni szerintem, és le. Azt hittem, hogy leesel. Bum. Utána lőttem egy nyilvesszőt. Bent van a szerverem majom. Nézd már milyen szedbe vagy, hát. Az sajtos. És az is leugrik. Hát hallod? Hallod? Mindenki leugrik amúgy, vagy mi? Igen, ez a gyerek is. Pedig lelökött volna. És le akart. Menj már innen, ez vagy is nem leugrik. akarnak pénzt. Ez is leugrik, figyelj. Várjál, ez viszont nem. Ez így... Fogom, az viszont leesik. ezt tudod, ezt én lököm. Az viszont lelököd. Tudod? Ez is leugrik. Ez is Ma van a leesős nap. Amúgy kaja, gyerekek, hát ma van a leugrós nap, szóval le kell Tudjátok, elmondom dátumot. Most van, itt van gyerek! június 29. Alig kaptam tőle csak 5426 dollárt. Ja, egyébként nem azt mondtam, hogy ma már Olaszországban leszek? De, amúgy azt mondtad. Rájöttem, hogy nem ma van az. Akkor mikor? Nem. Szerdán. Szerdán, de ma Vagy szombaton. Nem áll, hogy pont szombaton mész el egy hétig. Jó. Hát ez így nem jó. Pont akkor akartam venni Xbox Live-ot. Xbox Live-ot. Igen. Ez mi az a szar? Nekünk van. Mi az a... Mi lószar az? Menj már innen, te bogárka! Nem amúgy nem ugye. Legalább itt lesz egész héten addig. Jó. Köszönöm. De akkor akkor jövő hét szerdán jössz, vagy szombaton jössz haza, és akkor én... Nem kell megnézni a csetet, senki sem látta. Jó, sőt, Nicked, már majdnem meg akartlak ölni. Ne nézze senki a csetet. Miért? Hamarosan live leszek, szerepelni akar, írjon. Várjál, verem. Én! Én... Ja, 4-est írtam. Menj innen, bogárka! Kilárulka, nem lehet egyszerre egy live-ba meg De én ilyen híres vagyok, hogy mindenhol szereplek. Ó, itt egy aranyrút. Péter Tamás. Tudtad, hogy a Twitchen nagyon pixeles a kép? Ja, hogy ez Twitch-el! Menj már innen megöl, hallod? Nem, ezt nem Twitch-el csinál. Hát nyugassál már! Láncszedben van, aztán nem hal meg Mit nem csinál, mit nem... Majdnem lelőttelek. Hát egy kis hagymapüre. Igen, szeretem azt a szót, hogy hagymapüre. Igen. Mert én találtam fel. Nem te találtad fel a hagymapüret. De? Maximum a hagymapürét, de az nem olyan menő. De nem.
az emberek csak hagymás-pürét találták ki. Nem, ők a hagymapüret. Menj már innen, szuperfasz! Meghalt, és kaptam érte $800,000. 800 000-et. Hát, mennyi innen stickhead? Nekem most van egy kicsi pénzem, majdnem az összes, amennyit csak lehet. Ja, nekem 49.900. Azt hiszem. Ja, te még itt lövöggetted a nyilván. Őt akarom eltalálni, és ő talál. Várjál, megnézem, mennyi balanszén van. 49.905. Nem, ott van Zolika HD, és így engem néz. Oké, tímeim, gyere, team például. Team. Te túl erős vagy nekem, inkább témel. Ó, gyere, nagyon, Zoli HD, MH+, úristen, egyébként csak sima MH. Úristen, 1400-ért veheti meg a sárkányt, én meg 2400-ért, úristen. Dehogy is, ugyanannyiért tudjuk venni. Ők olcsóbban vehetik meg. Komoly? Akkor olcsóbban tudom megvenni én a hadúrt? A tankot például, igen. Akkor a tankot. Mennyibe kerül neked a tankot? Érdekel kitad? 300. Akkor nem bírod olcsóban megvenni. De pedig MH+-tól láttam videót, hogy 1000. Úristen, valaki megígyászott, magamat megígyáztam. Ez kemény. Nem sebzett olyan sokat. Hát nem sebzett. Majomkát megöltem. De Twitch-en megy, nem a live? Dehogy is. A Twitch-en nagyon... De amúgy... Sneakhead... Komolyan videóba kezdesz el írogatni? Hát hogy képzeled magad? Hogy kell kiírni a Twitch-et? De amúgy ez unalmas így ez a videó. Valami... Nyomd be az F8-ot, nem az F8-ot, az F6-ot. Itt van Twitch közvetítés. Nem akarom, mert az hogy kell írni? Nem, T-W-I-T-C-H. Azt hiszem. Nem, mesterem cégnél úgy írták ki. Ott van Pingi-pong. Eltaláltam Pingit, eltaláltam Pongit. De ez így unalmas lesz. Hát nem jön senki. Jobban akkor most elkezdünk rambózni kifele. De te hol van? Úristen, itt egy gyerek! És leesik! Jó van, de legalább voltál a mentőrúd. Én ilyen menci gyerek vagyok, hogy nálam mindig kell lenni egy mentőrúdnak, mert nekem van szuper madafakak, akik a madafakakám. Egyébként ez egy így név, ha nem tudtátok volna. Itt van szuperfasz. És megijedsz, hogy ilyen szuperfasztól? Mert full diában van, olyankor még veszélyesebben, még brutál erősebben lök le. Nálam ráadásul most nincsen lelökéskar. Lögd le, lögd le! Gyerünk! Tupi, foszi, nagy a kaki. Az mi a... Gyere, itt vagyok, a bázison van. Nagyon nagyok a se... Enyém, add ide a kardját! A kardját? Itt van. Pankix kard volt. Akkor berakom az Elysium-ihez. Lökőse is volt. What the fuck? Az mondja, hogy what the fuck? What the fuck? Hát az a what the fuck, hogy én odajöttem szépen, és a full-up-os gigantóval szétcsaptalak, érted? Majdnem megütöttem Sneakheadet. Hallod, add már ide az OP-ját, mennyi volt neki? Nem is volt nála OP? De volt, egy volt nála csak. Komoly, annyi volt. Na figyelj csak! Oké, van. Én vagyok Pankix. Írjátok mások Perpotion, és már is! De csak lelő egy gyerek! Tudom, mikor? Miért? Onnan az a gyerek, az a Péter gyerek le akart lőni téged. Péter? Hát nyughassál már! Meg engem. Péter, nyughassál már! Köszönjük, Kemese. Mi nyerők? Kiveszek gyorsan OP-t a chestemből, mert nekem van jó sok stacknyi. Ne akarják magtok megtudni, hogy mennyi van. Ott van Sneakhead. Le akar lokni. Itt van Nikolics Otto. Öljük meg Nikolics Ottót. Bocs! Sorry! Én is őt lövöm meg! Ez elengedő. Ez jó. Ne. Ja. De én nem tudom, hogy pucsítgat, és akkor érted, hogy nem szabad ölni. Pucsi.
Itt van a Dunkel is, ott a Dunkel full diába, nem mam. Hol van az a kemény csávó? Ott a Dunkel full diába, nekem meg szarik lehívni, mert lelökött vele. Rajta lélegzés. Lélegzítés. Elysiumi Adjál lelökős kardot, mert volt a szuperfasznak. Itt van szuperfasz lélegzés kardja. Na azért, ez milyen? Hátra kettő. Ja igen, most ne öld meg azt a Nikoli csottót. Jó, nem ölöm meg azt a Nikoli csottót, gondolom Jön ki a Karola. jön ki Karola. Karolasz meg. Cső Dunkelka. Cső, szorulj bele. Írta ki, itt csődunkelka. Én mondtam. Karalábé? Neki nem jön ki. Sőt, Karalábé! A mentőmmel ver meg engem. Hát ezt hogy képzelni? Sőt. Én az erőmmel fogom. Nézd, milyen nagy erőm van. Sőt, Karalábé. Valaki most... Nem! Gerike, nem! Ezek nekem nem is írtak ki, de azért én is rossz. Milyen noob lehet az, aki kezdő lehet, az, aki fogja az erőitalt, és mivel rá van írva, hogy erő, ugye, akkor azzal kezd el ütni. Nem meg vissza, nem, hanem azzal kezd el ütni. De erős vagyok az erőitaltól. Nem, Gerike, nem érted magadat meg? 1v1-ezik Puddington és Dunkel. Én megütöttem, le akartam ütni a világba, de én is leestem. Majdnem Mögötted! Ja, az Nikoli. Ez velünk van. Itt van egy OP. Hallod a... Péter Griffin, mert maradják kurva. Hol van itt Péter Griffin? Az lőtt meg engem, az a Péter gyerek. Ki le, Luka? Nagyon örülhetett, hogy nem Figyelj. volt rajtam erő. Ne! Átadunk kell, belesétál. Figyelj, belesétálja! Belelököm, figyelj meg, belelököm. Belelöktem. Komoly. Igen. Kidobálta. És komolyan felvett a sneaked. Itt a gyerek. Ez velünk van, Gerike? Gerike az velünk van. Nem, amúgy nincs velünk. Erre? Én kinyírom. Velünk van egy Gerike. Hopszi, véletlen nézőt írtam. Velünk van Gerike? Most írom. Nem tudom. Kidobott sneaked egy OP-t. Ne ő mondja meg! Itt van Dunkel, szegényke leesett. Micsoda izmos hasizmok. Lelökött. Kicsoda? Gerike? Ő lökött le? Ő lökött le? Itt a... Disconnected. Kilépett Killer Luka. Az anyukádat lögdössed már lefele. Aj, Killer, gyere már vissza TS-re. Hát ezért nem jó, mert lehet, hogy ezt a videót is akkor meg kell vágnom emiatt. Miért nem? Itt van megint szuperfasz. Akkor szerintem itt muszáj, hogy legyen egy. Viszont akkor emiatt a probléma miatt
ez a videó ennyit lett volna, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornánkra. Sziasztok!